Sziasztok srácok, én Ferkó vagyok, és a mai videóban megint itt vagyok és szubnantikázni fogok. Az előző részben itt az Aurórával végeztünk, kilútoltuk, hát nem teljesen. Úgyhogy a mai részre arra gondoltam, hogy el fogok menni, egy kicsit kalandozni a tengerbe, és... hát, hogyha nem halnék meg esetleg, találni egy kis gyémántot. Na, innét hogy jutok ki? Itt át lehet jönni? Hol vagyok? Jó, itt van víz, remélem ki tudok innét jönni. Nem. Nem lehet. De szerintem ki lehet. Hú, de jó, hogy ki lehet jönni. Oké, és na szóval azt akartam mondani, hogy el akarok menni az óceánt felfedezni, elmegyek a másik szigetre is, és gyémántot keresni, ugyanis ahhoz, hogy tovább jussunk az Aurórának a másik részére, ahhoz kell egy lézervágót készítenem, és a lézervágóhoz tudom, hogy kell gyémánt. Úgyhogy vagy ebben az epizódban, vagy a következőben fogunk elmenni gyémántért. De először is visszamegyek, és leteszem a lootot, amit hoztam. Azaz szereztem. Hopp, ott van egy lifepod. Akkor ezért ide eljövünk. Gyorsan. Úgy. Ide jöjjünk is be, itt van egy recept. Oké, és itt egy first aid kit is, ez is nagyon jó. Ja, eddig is volt egy nekünk. Oké, és itt ennek a tetején van valami? Vagy nincs? Itt nem egy PDA, azt hiszem. Itt bent. Ja, hát persze, ott van. Oké, és LifePod 4-es. A negyedik LifePod, vagy LifePod 4, nem tudom. Jó. Akkor menjünk vissza. És mindig elfelejtem, hogy hangosabban kellene beszélnem, úgyhogy tényleg bocsánatot kérek, hogy még mindig ilyen nagyon halk, de próbálok egy kicsit hangosabban beszélni, hogy hallatszódjon a hangom tényleg a videókban. Úgyhogy, ja, itt vannak megint ezek a leviatánok. Na, gyere ide. Majdnem elütöttem magamat, okés. Ezeket ki lehet nyitni, és kapok belőle cuccokat, úgyhogy ezeket ki is nyitom. Van még valahol? Nincs. Nincs, oké, nincs. Akkor menjünk most már tényleg vissza a livepodunkhoz. Jaj! Sokáig tartott mondjuk ez az Aurora felfedezés. Az ott még, ja, az a járműkészítőgépünk. Oké, és meg is érkeztünk, rendben. Akkor most ide bejövök, és leteszem ezt a sok elemet, amit találtam. Hát igazából nem találtam semmi különöset. Ezt miért nem tudom azért ám. És itt van ez a... Először is a posztert fogom kitenni, de különben ott van a fejlesztés a Porsche-nkhoz. Oké, és hol van, ahol az upgrade-eket be lehet tenni? Hol? Ja, itt ez. Aha. Oké, és így. És mostantól már 300 méterig lemehetünk. Nagyon jó. Oké, és akkor azért 5 elemet mindig magammal akarok tartani. És hát nem tudom, inkább csak 2. Ezeket nem tudom hova tegyem, ezeket most egyelőre ide teszem.
Aztán így jó lesz ezeket is. Oké, és szerintem indulhatunk is. Ezzel a területen még nem tudom, mit fogok csinálni. Megnézem a recepteket, hogy mit tudok. Tudok én observatoryt, de azt nem fogok ide tenni. És akkor... hát... ilyen bioreaktort tudok ide tenni. És akkor lesz sok energiám. De most nem kell az nekem. Majd később. Oké, és akkor menjünk is a másik sziget felé, ami arra lesz. Jó. Nem olyan hosszú az út, csak valami 1000 méter, az mondjuk hosszú, de oda fogok érni. Jaj, de szép a grafikája a játéknak. Egy kicsit rossz irányba megyek. És backflip. Hát ez nem nagyon sikerült. Na mindegy. Ott van, okés. Felhőt kell követni. És odaérünk már? Ott van ez a csík. Itt így átjöttünk. Nagyon jó. Ha mögöttünk van a fel... Ja, annét nem látszódik. Jó, mindegy. Akkor itt tudok találni ilyen mélypala izékat, és azokból lehet gyémántot szerezni, hogyha jól emlékszem. Mondjuk, hogyha tényleg találnék olyan mélypala izékat, akkor az egy hatalmas fejlődés lenne. Nincsenek, vagy mi? Ott van egy. Nagyon jó. Ja, ez nem is magyarul van. Na mindegy. Okés, arany. Nem arany kell nekem, hanem gyémánt. És ez szerintem még az kell... Mi van itt? Uránium. Nem. Uránit. Igen, bocsánat. Rosszul mondtam. Na mindegy. Akkor még ilyet keresek. Meg jó lesz, hogyha litiumot is szerzek. Ez is kell majd. Közben itt van még egy ilyen leviatán, Reaper leviatán. Most tényleg, mint a stáncolok vele. Gyere, gyere. Na, mi van? Hoppá! Hello! Oké, hát biztos, hogy üldöz minket. Ha jókor szól a PDA, hogy itt van egy leviatán. Akkor már halott lennék, hogyha nem játszottam volna eddig a játékkal. Na mindegy, inkább fókuszáljunk arra, amiért jöttünk. Mert... csontcápa! Na! Okkés. Túléltük valahogy. Jön. Ezt beszkenneljük. Mert ez jó. Okés. Let's go. Na, akkor... még mindig mélypala vizét keresek. Mert még mindig nem találtam mélypala vizét. De jó, hogy lejjebb tudunk jönni, mint 200 méter. Aerogér... ne. Csak eddig tudok lejönni. Okés. Jó. Cyclops Engine. Nagyon jó. Gélszek. Okés. Ennél lejjebb nem nagyon szeretnék lemenni. Lehet, hogy itt lesz a Void. Talán. Nem, itt még nincs a Void. Viszont Warpereket láttam itt.
van itt valami halálos cucli? Remélem nincs. Oké, és ez ilyen alien cucli. Oké, és ezt beszkenneltük. Ja, mi történik a játékommal? Na mindegy, még mindig nem találtam el, ezek maple vizék? Az egyetlen egy. Ez az gyémánt! Hát, nem áll. Hűha! Milyen jól mozog a testem. Ilyet csinálnék a valóságba? Tesi tanárok csak így néznének rám. Fű! Gondoltam, hogy ilyet is lehet csinálni. Oké, és litium. De most nem azt keresek, de amúgy köszönöm szépen. Most gyémántért jöttem. Hol van végre egy szerencsé? Ott egy holthal. Reginald. Az meg mi? Na mindegy. Ez itt micsoda? Cyclops Engine. Lehet, hogy vissza kellene mennem oxigénért a hajómhoz. Oké, és akkor menjünk ezzel körül. Sétáljunk körbe, azaz ússzuk körbe ezt az egész helyet. Ez egy aerogél, aha. Hú, nem tudok beszélni. Aerogél, igen. Jó. Hopp, nem, megyünk lejjebb. Mik ezek a vulkánok, vagy nem tudom mik. Hopp, az ott ilyen maple izé. Hopp, itt hallottam egy várpert. Ja, jó van. Elteleportált. Jó, itt hány fok van? Viszont vannak maple izék. Kérlek, gyorsan szedjük ki őket. Oké, litium. Nincs magnetit esetleg erre felé? Ez az magnetit! Még litium, még magnetit. Okés, kész. Jó. Okés. Itt valamerre erre lesz a Leviatán. A Reaper, tudom, hogy itt van. Hát, hogy pont a másik oldalon, de valahol itt van. Na mindegy. Itt vagyunk a szárazföldön. Lássuk, mi vár itt ránk ebbe az alien épületbe. Jaj, nekem! Ez is érdekes lesz. Jó, itt egy lila tábla. Tökéletes. Ó! Vigyáznom kellene magamra. Na, te rakjad be. Úgy, itt valamire, igen, itt van. Itt be lehet szkennelni. Lila táblát. Fragmentet. Úgy. Akkor jöjjünk végig. Hoppá! Itt van a holthal. Hoppá! Vagy a Reginál. Ahogy az angol cucli mondja. Oké, és ezt is akkor nyissuk fel, nézzük, ez mit ad nekünk. És mert, ja, így írtam le, okés. Hoppá! Ionkocka! Nagyon jó. Az olyan, mint az Emerald Minecraftból. Csak nem az. Oké, és erre mi van? Még egy ilyen kocka, nagyon jó. Kilúttalom ezt az egész helyet. Még egy kis data. Lift. Hoppá! Lift. És engedj ki lift. Úgy, köszönöm. Itt van a tároló, az mi? Nem tudom, de beszkenneljük. Okés.
Itt van a dokkolói hely. Dokkoláshoz hely. Oké, és folytassuk az utunkat ide végig. És itt találok majd ilyen kockát, azt hiszem. Jó, itt, hoppá, Alien Rifle. Ezt sajnos nem használhatjuk, de menő lenne. És erre mi van? Ó, itt egy portál, okés. Ilyen kocka. Van itt még valami ezen a szinten? Nincs. Itt, hoppá, hoppá, hoppá. Lila tábla, nagyon jó. Na, engedjél végig. Jó, hopp, itt van. Ez Alien Device. Ezt tudom, mert már játszottam, ez Doomsday Device. Ez simán felrobbanthatná ezt az egész bolygót, úgyhogy... De sajnos nem használhatjuk. Ez egy sajnos. Szerencsére nem használhatjuk. Oké, és na, engedjél át. Nagyon jó. És ott van a Covid elleni, a Covid teszt. Itt van a Covid teszt. Na, lássuk, Covidos vagyok-e. Hoppá. Engedj el, please. Hello, hello. Kígyó. Áú, na. Na. Hát akkor Covidos vagyok valószínűleg. Mármint, hogy így... mi ez az Energy Core? Mármint úgy vagyok Covidos, hogy ez így visszautasított. Na. Nem vagyok Covidos, ugye? Nem vagyok Na, tudod mit? Nem vagyok Covidos. Covidos? Az igen. Még beszélni se tudok. Akkor persze, hogy Covidos vagyok. Jó, akkor szkenneljük be magunkat, hogy tényleg Covidos vagyok-e. Micsoda? Infected. Hát ez csodálatos. Csodálatos, mondhatom. Hoppá, milyen parkour izékat nyomok. Parkour izékat. Csak gratulálhattak nekem. Erre jött? Igen, erre jöttünk. Akkor arra kell menni. Merre van a hajókám? Ja, ott van a Porsche-m. Okés. Lift, vigyél vissza. Jó, és meg is érkeztünk. Már erre, oké. Már nem teljesen emlékszem, hogy már mit kell csinálni. De azért nagyjából megvan a játék. Ugye már játszottam vele, de ezt már egyszer elmondtam szerint. Miért lett minden sötétebb? Vagy csak én halucinálok? Szerintem csak én halucinálok. Az viszont nem jó, hogyha halucinálok. Oké, és ez már vége lesz. Hűha, mennyi információ van arra. Ja, már este van. Ja. Itt fel tudok menni? Nem tudok. Okés. Ezekből a fákból tudom, hogy lehet tenni, úgyhogy ezekből leszek. Bulbófa. Hogy van? Ja, hát tényleg inventory full. Igaza van. Először néztem, hogy miért lenne tele az inventorim. Erre megnézem, azt tele van ion kockával, meg minden jósággal. Oké, és akkor folytassuk az utunkat. Hoppá, azt... Ne, hajj meg, kérlek, meghaltál. Ne, kérlek, hajj meg, kérlek. Ne, nem halt meg a francba. Mármint, hogy
Nem akartam azt, hogy meghalljon. És hát akkor köszönöm szépen a figyelmet. Ne felejtsetek el feliratkozni és lájkolni. Sziasztok!